Történetünk egy csendes kisvárosban kezdődik, valahol egy Isten háta mögötti országban. Főhősünk, egy fiatal férfi éppen kapucnis dzsekéjében siet hazafelé az utcán. Farkasordító hideg van, és bár csak 10 percnyire lakik a munkahelyétől, már a második saroknál teljesen átfagyott. Próbálhatnám mentegetni olyan indokokkal, hogy reggel a nagy sietségben maradt otthon a téli kabát, vagy hivatkozhatnék a becsapós reggeli napsütésre, de egyik se lenne igaz. Mátyás, az imént említett fiatal férfi, pusztán butaságból hagyta otthon a kabátot, mondván egy kis hideg úgysem árt neki. Hát igen, minden szépítés ellenére ki kell, hogy mondjam, kis Mátyás nem épp egy fényes eszű ember. Most is, ahelyett, hogy ebben a hidegben minél hamarabb próbálna hazajutni, ostoba módon megáll az utca közepén és nézelődik. Hé! Mondja látszólag minden ok nélkül. Tehát nem csak ostoba, hanem enyhén őrült is. Ezt hallottam. Kiabál az ég felé most. Szerencséje, hogy ilyenkor nem sokan járnak ezen az úton, különben valaki már rég hívta volna a rendőröket. Meg tudnám érteni, egy jéggé fagyott férfi az utca közepén, aki valami képzeletbeli teremtményhez beszél az égben, nem lehet túl bizalomgerjesztő látvány. Ne beszélj így rólam, akárki vagy is. Nincs itt semmilyen képzeletbeli teremtmény. Mondja, majd hallgat. Válaszra vár. Az én válaszomra? Persze. Mégis ki máshoz beszélnék? Továbbra is kiabál, de azért körbenézne, hogy valaki meglássa. Te hallod, amit mondok, mármint írok? Igen, hallom. És nagyon nem tetszik. Mégis ki vagy, hogy éneket írjál rólam? Most már csendesen beszél. A fülébe teszi a fülhallgatóját, és elindul tovább a parkon keresztül. Hogy mondjam el, hogy megértsd? Képzeld azt, hogy az élet egy könyv. Nem csak a tiéd, mindenkié. Minden egyes ember körülötted egy-egy történet főszereplője. Ezek a történetek néha találkoznak, mint ahogy te is találkozol másokkal. Na már most, mindenki egy történet része, és minden történetnek van egy írója. Van, aki a sajátját írja, van, akinek más írja a történetét. A tiédet én írom. Szóval te egy író vagy? És én csak egy szereplő? Nem is irányíthatom az életemet? Kérdezi hitetlenkedő hangon. Igen, és nem. Igen, én egy író vagyok, és igen, te egy szereplő vagy, de ez nem jelent semmit. Lehet, hogy létezel, lehet, hogy nem. Nem tudom, én csak írok. De az életed irányítani megpróbálhatod. Eddig helyjel közel azt tetted, én csak leírtam, hogy mit csinálsz. Vannak szabad döntéseid, de ha nekem nem tetszik, felülírhatom. Várj, megmutatom. Nézd csak körbe. Ott veled szemben az az idős úr, aki a villanyoszlop mellett áll. Látod, milyen bizonytalan? Neki eddig más írta a történetét, de megunta, abba hagyta, és most ő írhatja, de nem tudja, hogy. És amott az a kislány. Látod az arcát? Ő tudja, hova tart. Már rég megírta a történetét, most csak végigmegy a fejezeteken, és élvezi a munkáját. Te a harmadik eset vagy, neked még itt vagyok én. Még mielőtt megkérdezed, igen, már van tervem a számodra, és nem fogom megmondani. Még változhat, de nem tudhatod, hogy akarsz-e rajta változtatni. Értem. Mondta erre, és minden további megjegyzés nélkül elindult hazafelé. Néma csöndben, enyhén vacogva ballagott, és mikor hazaért az albérletbe, még akkor sem szólt egy szót sem. Már egészen este felé volt, amikor evés közben megállt a kezében a kanál, és felnézett a mennyezet felé. Tudod, gondolkodtam. Azt mondtad, hogy az eddig életemet te írtad, igaz? Lényegében igen. Akkor a hátra levő részét is te írod. Mégis milyen író vagy te? A szüleim meghaltak, mindenki utál. A pénzemet, a házamat elvették. A barátaim elfordultak tőlem. Alkalmi munkákból élek. Takarítok, hogy legalább ezt az albéletet fent tudjam tartani. Hogy legalább fedél legyen a fejem felett. Lehet, hogy nem is létezel. Talán megőrültem, és csak magamba beszélek. De nem számít. Hogyha ezt a sok szemetet mind te írtad, akkor nem kérek belőle. Azt mondtad, hogy minden változhat. Azt mondtad, hogy vannak döntéseim. Hát akkor itt egy döntés. Nem csinálom tovább. Írj valami mást. Legyek más ember, legyek máshol. Vagy ha egyik se lehet, akkor ne is legyek inkább.
Ezután a monológ után Kis Mátyás válaszra sem várva elment aludni, de nem jött álom a szemére. Biztos, hogy ezt akarod? Igen, biztos. Nincs semmi az életben, ami hiányozna. Mondta Mátyás, majd végre elaludt. És felébredt egy jobb helyen. Minden fehér volt, és a távolból egy fiatal nő közeledett felé. Ki vagy te? Kérdezte Mátyás, amikor a nő közelebb ért, kezében diktafon tartva. Te lennél az író? Hasított Mátyásba a felismerés. Szervusz, szereplőm! Üdvözöllek az én világomban, az én történetemben. Remélem, itt boldog leszel. Mondta a nő. Ki volt ez? Kérdezte a szereplő és az író egyszerre, körbenézve a nagy réten, de nem látok senkit. Tudjátok, mindenki egy történet szereplője, és minden történetnek van egy írója. Van, aki a sajátját írja, és van, akit mások írják. A tieteket én írom. Házamat elvették. A barátaim felém sem néznek. Még egy rendes állásom sincs. Alkalmi munkát végzek, takarítok, hogy ezt az albérletet fel tudjam tartani. Hogy legalább fedélnek a fejem felett.